Sziasztok! Fatima vagyok, a Yama Kitchen háziasszonya. A mai videóban egy nagyon-nagyon finom gombás ételt fogok készíteni. Tudom, hogy a gomba nem mindenki kedvence, de hogyha szeretitek, akkor szerintem ezt is imádni fogjátok. Ez a változatosság kedvéért egy tejszínes gombás szósz lesz, és köretként polentát fogok hozzá készíteni, amit be kell valljam, az Ádám készített egy pár hete nekünk vacsorára egy ételhez, és nagyon megszerettem. Nagyon könnyű elkészíteni, és annyira jól feldobja a heti menüt, mint köret, hogy azóta már nagyon-nagyon sokszor készítettem, és nektek is meg szerettem volna mutatni, úgyhogy nézzük is meg, hogy mik az összetevők. A polentához szükségünk lesz kukoricadarára, ez azért is jó, mert gluténmentes is, és jó tartalmas, úgyhogy nagyon jó kis köret alap, illetve sóval, borssal fogom ízesíteni, a polentához fogok tenni egy kis növényi margarint, vagy növényi vajat, amitől egy kicsit krémesebb és gazdagabb lesz az íze, és természetesen vízben kell majd megfőznünk. Körülbelül 250 g kukoricadarát fogok használni, és ehhez 1 liter víz kerül majd. A gombás szószhoz jó sok gombát ide készítettem, hogyha több emberre főz az ember, akkor érdemes jó sokat készíteni, mert ugye jól összeesik a gomba, amikor megsütjük, úgyhogy ezért is még úgy gondoltam, hogy a gomba mellé egy cukkinit is fogok még pirítani, vörös hagyma lesz az alapja ennek az ételnek, és a fűszerezés só, bors, egy kis kakukkfű és majoronna lesz majd, ami szuperül megy a tejszínhez. A tejszín ebben az esetben természetesen növényi tejszín, használhattok rizstejszínt, mandulatejszínt, de én leginkább az aptejszínt kedvelem, annak áll az íze legközelebb a hagyományos tejszínéhez, és talán még finomabb, a gyomornak is és az ereknek is sokkal kímélőbb, úgyhogy inkább választátok ezt, és most feldarabolom először a zöldségeket, és utána megyünk a tűzhelyhez. Hogyha felaprítatok a zöldségeket, akkor egy kis napraforgó olajon, vagy bármilyen más növényi olajon, amit szeretnétek használni, megfuttatjuk a vöröshagymát, utána hozzáöntjük a gombát, és mehetnek hozzá rögtön a fűszerek, a tárkony és a kakukkfű, só és a bors. Közben megfőzzük a kukoricadarát a vízzel, és a végén majd hozzáadjuk a margarint. Nagyon kell rá figyelni, hogy lassú tűzön főzzük, és gyakran kevergessük, és amikor már szépen megdagadt a kukoricadara, akkor hozzáadhatjuk a margarint. Úgyhogy most menjünk is a tűzhelyhez. ponton, hogyha elkészült a kukorica dara, illetve ez a kása, akkor ha szeretnétek, tehettek bele egy kis sörélesztő tejhet. Ez azért finom, és azért nagyon kedvelt a vegánok körében, mert egy kicsit sajtos íze van, és nagyon segít előhozni az ételeknek a természetes ízét, és sokkal, hogy is mondjam, gazdagabb, ízletesebb lesz tőle minden, úgyhogy én szeretek egy keveset tenni
kukoricadarához, illetve ehhez a kásához, de tényleg csak, hogyha szeretnétek. És azt is eldönthetitek, hogy szeretnétek-e mondjuk egy kis szójaszószt tenni a gombához, mert nagyon jól megy hozzá. Én most egy teljesen alapreceptet szerettem volna ma mutatni nektek, de egy pár teáskanálnyi nagyon jót fog neki tenni, főleg, hogyha majd lepirul, illetve még a fokhagyma is jó hozzá, szóval variálhatjátok, és akár paprikást is készíthettek belőle, ha szeretnétek, akkor természetesen a piros fűszerpaprika mehet hozzá a hagymával együtt, tehát hogyha már a hagyma egy kicsit lepirult. Ezt csak azért mondom el, mert tényleg nincs megkötve a kezünk az ilyen zöldséges recepteknél, nagyon-nagyon sok mindent tehetünk velük, és nagyon sokféleképpen elkészíthetjük. Elkészült a kása is, és a ragu is, úgyhogy most már csak tállalni fogom. Nagyon jó tipp, ha szeretnétek, muffin formákba, vagy egy ilyen kenyérformába nyugodtan kihűthetitek a polentát, hogyha előtte ki van egy kicsit olajozva, vagy margarinnal ki van kenve, mert hogyha ki van hűtve, akkor kicsit megszilárdul, és akár szelhető is lehet. Tehát, hogyha szeretnétek egy kicsit fancybre csinálni a tálalást, akkor ez egy nagyon jó módszer, de én most úgy gondoltam, hogy jó lenne egy kicsit ilyen pürésre hagyni, vagy hát ilyen kásásra hagyni, úgyhogy így fogom tálalni. Remélem, hogy tetszett ez a recept, a pontos receptleírást a videó alatt találjátok, de a Jelma blogon is fent lesz, úgyhogy a következő videóban találkozunk. Sziasztok!